Jó napot kívánok! Fűrészlap-élezést fogok bemutatni, hogyan kell gépi köszörűvel. Vesszük a fűrészlapot, megnézzük, nincs berepedve. Ha be van repedve, azt még meg tudjuk egy pontozóval állítani, például itt is be van repedve, de én már bepontoztam, így akkor a repedés már nem fog tovább menni. A fűrészt a foghoz megfelelően kell abba a szögbe élezni. Megnézzük, és hogyha véletlenül nincs megfelelő szöge, akkor egy élezőkővel le tudjuk szabályozni. Ha az megvan, akkor megkeressük a forrasztást, hogy legyen egy elkezdés és egy befejező pont. Aha, megvan legfelül. Ha ezzel meg vagyunk, akkor utána jöhet a hajtogatás, de azt majd csak a következő videómon mutatom meg. Köszönöm!